próbálj meg majd felhasználni az olimpiai bajnokság alatt, jó? Legyen meg. Szerintem egy citromot is nyugodtan. Jó, mellé teszünk egy citromot is, tessék! Te kivel vagy? Feladtuk a feladatot Katának, de mit szólsz? Tessék, van egy műsorvezetőnk és egy szakkommentátorunk, és Kata, aki az evés olimpiai bajnokságának döntőjében a magyar reménység, és remélhetőleg pillanatokon belül szerez nekünk egy hihetetlen győzelmet. Nagy tapsot szeretnék kérni a magyar reménységnek. És tessék! Jó estét kívánok, hölgyeim és uraim! Hát itt vagyunk a nagy döntőben, ahol a magyar reménység Kata megpróbálja az evés olimpiai döntőjét jól abszolválni, első hellyel abszolválni. Úgy tudom, hogy ő a savanyú kategóriába indul, ugye? Igen, ő a savanyú kategóriába indul. Szeretném mondani, hogy 10 évvel ezelőtt én nyertem meg ezt az olimpiát. Én látszik is. Kategóriába, azóta sem jött le a hasam, de Kata nagyon jól bírja. Hoppá, már bele is harapott egy citromtortába, elég kemény. És még rácsorgat egy kicsit, még jó, hogy nem a keserűbe indul, ugye? De azért az kemény lenne. De eszi, ez a kétkanalas technika, ugye? Igen, neki már nincsen fogszománca, ugye a sok savanyú ételtől ez mind lejött, protézissel eszik Katus. Én készítettem neki ezt a protézis, nagyon speciális, így ő nem érzi tulajdonképpen, hogy savanyú eszik, tudod? Igen, és most hát egy ilyen full contact technikával gyakorlatilag vigyázz, mert még az állványt is megeszi. Gyerünk Katika, gyerünk kicsi lány, gyerünk, te vagy a reménység, gyerünk. Ez a legnehezebb, amikor körbe kell enni a területet. Ez olyan, mint amikor a kutya körbe pisíli a területét. Ez egy ilyen szimbolikus. Hogy számít is, hogy milyen formát eszik ki? Persze. Ezt is pontozzák művészi koncepcióval. Igen, és most itt, egy kis folyadék is kell, hát igen, de nem elég. Hoppá, mint a TV Maci, ez egyébként magyar specialitás, a technika, ez a gargalizálás, és most, hopp, elindul, hihetetlen valami, le is esett a szája széléről, egy nagy borsot talál. Igen, kiesett egy ilyen kávészem, mert ugye, hogy szaga ne legyen a szájának, ezért azt is beszokott le. Ez a szurikáta technika, nem tudom, figyelted-e, de ezt a cickány és a szurikáta ötvözéséből ezt a mohó, rákcsáló, faló életmódot folytatom. Becsempészett egy hamburgert is közben. Hoppá! Hát ezért lehet, hogy levonás jár majd Katuskám, de most már... Nem tudom, vissza tudjuk tekerni esetleg lassan lenézni azt a cickányos nagy technikát. Nézzük, kérem az arcát, ezt gyűjtsi a pofazacskóba. Hát igen, olyan gyönyörűen csinálja a kedves. Gyönyörű, hát ez, mintha balettintézetben lennénk egy órán, de és vissza az élőképhez, nincs már túl sok hátra. Gyerünk, lement az a citromtorta, grapefruit is, hamarosan. És megvan, úgy látom, a pontozóbírók is elkészültek. Tarts ki a dobogóig! Olimpiai bajnok! Van egy új olimpiai aranyérmesünk evés kategóriában, köszönöm szépen! És ha már egy ilyen sikeresen behoztuk ezt az üveget, meg a citromot ebbe a játékba,